Csak a ruhátokat hoztam meg. Nem tudnál valami mást is felvenni, nem ezt? Nem. Hát ebből futás lesz. Balogásra megyünk, azért adtuk rá. Ez csak egy szép kés. Nagy lesz, ha hazaviszem, hát ez olyan szép. Igen, jobb lenne, hogyha nem vigyaragnál, mert ez egy vadállat. De meg mindjárt olyan csicskalangos kapsz, hogy visszarepülsz a fekete macskák közé. Ezért még megfizetsz. Na most szegénykét jól megbántottad. Hát nektek meg mi a baj? Mit keresett? Tudod, hogy mi? Ledobtad a földre. Putyó!